Best Buddy-nál. 3 éve foglalkozok a testépítés fitnesszel, az edzés előtt is már megvolt. Egy olyan 10 éve edzek edzőteremben. Nyilván az elején még egy kis középiskolai edzőteremben indult ez az egész dolog, mint labdarúgást kiegészítő sportág, amiről annyira nem szeretek beszélni. A versenyzést 2 éve csinálom, főleg WBPF színeibe, vagyis a WBPF szövetségnél indultam versenyeken, plusz egy-két független versenyen, mint Super Buddy sportkupa például, ahogy idén ősszel is. Tehát az őszi idény első versenye egy WBPF-es kupa volt, ami a világbajnoki kvalifikáció, Hódmezővásárhelyen volt. Ott a kategóriámban sikerült dobogót, az első helyet szereznem, szóval kvalifikáltam magam a WBPF világbajnokságára. Ez decemberben lesz, szóval ez a következő verseny. December 5-10, India, Mumbai. A következő verseny rögtön a kvalifikáció másnapján volt a Buddy Sport Kupa, ami egy független rendezvény, ez Budapesten volt, és ott is sikerült a kategóriámat megnyerni. Rákövetkező hétvége Fit Parádé, szintén független verseny. Magasság kategóriámban első lettem, abszolútban sajnos második helyre szorultam. És rákövetkező hétre volt a Super Buddy, szerintem az egyik legizgalmasabb verseny. A magasságot nem néztek, összerakták a magasakat alacsonyakkal, amiben általában hátrányban vagyunk. Ugye sportfizik, menszfizik kategóriába indulok, és tehát ott második helyezést sikerült elérnem. Őszi idény az ennyi volt, még a világbajnokságra most egy 4 hét és indulok, dobogós helyezést várok magamtól mindenképpen, annak is inkább a legfelső fokára szeretnék felállni, de hát ezt majd a bírók eldöntik. A felkészülésemet teljes gőzzel csinálom, és aki segítem, az a Bognár Geri, mind diétában, mind edzésben, úgyhogy szerintem jó lesz, és teljes gőzzel és erőbedobással a világbajnokságra fókuszálok. Sziasztok! No, megérkezett Tóth Dani is, itt vagyunk Szegeden a Miss Sun City versenyen, és akkor valami szezonértékelést, Dani, átadom a szót. Hát sziasztok! Hát ha nekem kell értékelnem a szezont, ugye általában én kritikusabb vagyok magammal, mint akár a fórumozó srácok velem szembe, úgyhogy én azt mondom, hogy összességében nem sikerült ez a szezon. Mindamellett, hogy gyűjtöttem 3 értékes pontot, ami hát még ad reménykedésre némi okot a 2015-ös Mr. Olympiát illetően, de a hozott formával nem vagyok megelégedve. Nem volt különösebb tömegnövelési tervem, tehát így én azt gondolom, izomtömeg tekintetében
ha nem is vagyok kiemelkedő, de el se maradok így az előző évektől. Viszont a formaidőzítés, és tényleg itt gyakorlatilag az utolsó 1-2 hét, az én úgy érzem, hogy annyit dobott a végeredményen, hogy pont nem sikerült azt hoznom, amit igazán szerettem volna, amit igazán tudtam volna. Ezt így, ha csak össze akarom foglalni, akkor annyit mondhatok, hogy egy cirka 1,5 éve a formaidőzítéssel kísérletezgetek. Próbálok mindig változtatni dolgokon, annak reményében, hogy egy nagyobb, teltebb, de ugyanolyan szálkás fizikumot sikerüljön összehoznom, mint ugye, ami régenben jellemző volt rám. És hát most úgy érzem, hogy most már nem jó az irány, amerre elindultam, úgyhogy tavasszal visszatérek a mondhatni eredeti, vagy a régi, jól bevált taktikához szerintem, és azt kell mondjam, hogy ha én érvényesülni akarok, akkor mindenképpen egy csúcsformát, egy 10%-ot kell a színpadra vinnem, mert nem vagyok az a kiemelkedő tehetség, nincs olyan háttér mögöttem még, vagy nem is tudom, hogy lesz-e, de azért tudjuk, hogy szubjektív sportágról beszélünk, itt azért komoly üzleti érdekek vannak, tehát ha egy jobban támogatott versenyzővel mondjuk ugyanazon a szinten vagyok, akkor ő biztos elém fog kerülni a versenyen. De én ezt elfogadtam, és én így is vágtam bele a profi testépítésbe, úgyhogy ezzel nincsen semmi probléma. Én igyekszem úgy dolgozni az elkövetkezendő években, hogy egy idő után ez a rendszer majd nekem dolgozzon, de ezt csak úgy tudom elérni, hogyha mindig hozom a 110%-ot. A legutolsó versenyed Oroszországban volt, ahol egy elég nagy felháborodást keltő 14. helyezést kaptál. Ezt minek tudhatjuk be? Hát meg kell mondanom, hogy ugye amikor profi testépítésbe vágtam, én fel voltam készülve pofonokra. Tehát én tudtam, hogy innentől jön vagyis hogy innentől megszűnik a jó világ, hogy én mindig csak nyerek, meg jó helyezéseket érek el. Hát ez most egy azt kell mondjam, váratlanul nagy pofon volt. K.O. nem biztos. K.O. nem, mert már felálltam. Úgyhogy azt mondom, hogy ekkora pofonra talán még itt sem számítottam. Sőt, valamilyen azt feltételeztem, hogy az ázsiai és európai versenyek könnyebbek lesznek, mint az amerikai versenyek. Hát gyakorlatilag az idei szezonom a tavasz-ősz egybevéve azt igazolja, hogy az amerikai versenyeken jobban, könnyebben helytálltam. Ez számomra is furcsa, de örülök neki, mert fontosnak tartom, hogy Amerikában sikerüljön majd jól szerepelni, hiszen az a lényeg. De azt kell mondjam az orosz versenyre is, hogy igen, mondhatjuk, hogy azért lehúztak, mert tényleg kerültek elém olyan versenyzők, akikre azt mondom, hogy nem biztos, hogy elém kellett volna, hogy kerüljenek. Úgy egy 9-10 helyezéssel előrébb, igen. Viszont oda se volt meg a 110, nem volt meg a 100% sem. Én azt mondom, hogy ez egy olyan 90-95%-os fazon volt, és pont az a kevés azért hiányzott, hogy azt lehessen mondani, hogy igazán gránit kemény, atomszáraz, és hát arra viszont nem tudunk semmit mondani, hogy mi lett volna, mert ugye ezt amúgy is utálom, de ha hozom a csúcsformát, se biztos, hogy sokkal előrébb tudok kerülni. Ott persze egy bíró este nekem elmondta, egy orosz bíró, hogy vizes voltam egy picit, és hogyha én száraz vagyok, akkor 5-től 8. helyig ott lett volna a helyem. De hát most utólag azt mondanak, amit akarnak. Tehát ez egy olyan dolog, hogy abban igazam van, hogy szálkásabbnak kellett volna, nem? De hogy ezt tényleg értékelték-e volna annyival jobban, hát ezt nem tudjuk megmásolni. Ha azt tesszük, hogy a 6. helyezett nem csak vizes volt, hanem mondhatni nagyon zsíros, felkészületlen, akkor így nem biztos, hogy a te szálkásságod elég lett volna. Igen, mivel azért 6. mert hogy milyen jó nagy és izmos. Tehát itt van némi bíró jelentmondás is. Ezt elmondhatjuk, hogy ki mondta? Ez egy hivatalos bírói magyarázat volt, úgyhogy azt nem tudom mennyire titkos, hiszen ha bárki megkérdezni ezt a bírót, valószínűleg ugyanezt mondaná. Egy befolyásos bírónak volt ez az álláspontja, hogy ő nagy volt és izmos, és azért került 6. helyre. Most ennek már nem értettük akkor, hogy akkor a Dalibor is nagy volt és izmos, de a Sabunya mondjuk nem, hiszen a Dalibor oda került a 4. helyre, a Sabunya meg nem. Tehát így itt már nehéz összerakni a logikát. És te sem voltál izmos. Én se izmos sem voltam, se szálkás.
úgyhogy nekem ott lent volt a helyem. De ez egy olyan dolog, hogy versenyzőként egyszerűen nem kritizálhatsz, nem kérheted számon a helyezésedet, mert ez nem arról szól. Tehát itt el kell fogadni dolgokat. Én ezt az egészet átgondoltam, és azért belegondoltam abba, hogy ha egy Cedric McMillan egy picit formán kívül érkezik versenyre, lásd mondjuk tavaly tavasszal a New Yorkon, nem az idején, ugye a tavain, amikor én mondjuk ilyen talán 12. lettem, na pont egy helyen volt előttem, talán ő lett a 11. és az előtti évben pedig ő nyerte azt a versenyt. Ez is egy kicsit furcsa, mert nem hiszem, hogy annyival rosszabb volt. De hát ha ezt vele meg lehet csinálni egy amerikai versenyen, akkor én ezzel mit akadjak fent? És akkor mi lehet most a megoldás? Vagyis a jövőre nézve? Én jelen helyzetben egy dolgot tehetek, hozhatom a 110%-ot. Ha én megteszek mindent, és azt látom mondjuk időről időre, hogy tényleg ott vagyok 110%-on, még fejlődök is, és mondjuk folyamatosan hátradobnak versenyeken, akkor érdemes elgondolkozni ezen az egészen. De leszámítva ezt a szezont, én úgy vettem észre, hogy azért csak tudok mindig egy picit előrébb lépni. Tehát az első szezonban csak 6. hely, második szezonban már voltam 5. is, most a tavaszi szezonban voltam már 4. is, úgyhogy ha még tudom ezt a tendenciát tartani, akkor én nem aggódok, akkor kivárom. És akkor jövőre amerikai versenyekben gondolkozol? Hát olyan versenyben gondolkozom, amilyenek lesznek, mert a versenynaptár az még nagyon foghíjas. Én tudni vélem, hogy lesz FIBO, amit nem hagynék ki, hogyha tavasszal tudok készülni. Tehát tavaszra készülsz mindenképp? Ha tavaszra tudnék készülni, de van egy ilyen tervem, igen. Illetve ott én szívesen nézek amerikai versenyeket, például az orlandói verseny már ki van írva, az május eleje. Elképzelhető, hogy úgy időzíteném a felkészülésre, akkor az még beleessen. Jó emlékeim vannak onnan, bár ott is tettek elém olyan embert, akik nem kellett volna, de most ez teljesen mindegy, mert ott tudtam először 4. lenni. Tehát nekem egy jó emlék. Vissza kell menni. Kicsit kínai versenyről beszéljünk, bár lehet, hogy az majd a külön reality-ben lesz, de nagyon jó dolgokat írtál, elsősorban az emberekről, meg a szervezésről. Ezt hogy éltétek meg Mónival? Hát olyan fogadtatás volt Kínában, egyébként azt kell mondjam, ez úgy bizonyosan Ázsiára jellemző, mert jártam már Ázsiában, Indiában, Szingapurban is, és tényleg maximális tisztelettel fogadnak a legtöbb ilyen eseményen, rendezvényen. Tényleg olyan fogadó bizottság a terem előtt, hogy én csak annyit kértem, hogy edzőterembe szeretnék lemenni edzeni, és ott vártak az ajtóba 20-an, virág, körbeálltak, fotók azonnal, tehát így lesték minden kívánságunkat, a szállodába, tényleg mindenünk megvolt, úgyhogy le a kalappal a szervezés előtt. Maga a fazon, ugye, mint én ezt mondtam, oda sem érzem azt, hogy meg lett volna 110%, bár nem volt rossz a fazon, ott is volt egy kis keserű szájíz a versenyen, de ott szereztem 3 értékes pontot, most mit panaszkodjak? No, mint említettük, itt vagyunk Szegeden, a Miss Sun City modellversenyen. Mit fogsz te itt csinálni? Egy vendégfellépésre ígérkeztem ide, ezt a Zsolti barátom kért meg, aminek szívesen mondtam igent, úgyhogy egy bemutató, talán egy kis közös fotózás, utána remélhetőleg valami banketten való részvétel, vagy esetleg valami étterem, vagy a 2 egymás után, vagy valami ilyesmi. Milyen formára számíthatunk? Hát egy ilyen nem teljesen off, ami mindjárt kiderül a videóból. Egyébként még azért valamilyen szinten próbálom ugye tartani magam, mert jövő hét utáni hét elején lesz még a Best Buddy-val egy németországi fotózás, úgyhogy azért oda még nem mehetünk teljesen malac jelmezben. A Best Buddy fotózás után jön egy kisebb vagy nagyobb pihenő. Mikor kezdesz el újra versenyfelkészülni? A tervem úgy néz ki, hogy most egy pár hétig még edzésben maradok, amíg még így van, tart a lendület, mert hát ugye a fotózás miatt amúgy is tartanom kell magam. Ez ugye a versenytől számított, tehát az oroszországi versenytől számított 3, maximum 4 hét. Utána mindenképpen egy
körülbelül 3 hetes olyan pihenőt fogok tartani, amikor biztosan nem megyek edzőterembe. Esetleg valami aerob edzést be tudok iktatni. Ebben az időszakban szeretném majd családdal elmenni, egy kicsit ilyen hosszú hétvégére, kis egyéb programok, tényleg kicsit fejben, agyban is pihenni, úgymond, és hát a tényleges felkészülést, bár már az edzéseket mondjuk a december közepén el fogom kezdeni, egy karácsonynak nem lehet úgy nekifutni, hogy nem vagy edzésben, mert nagyon rossz vége lenne úgy év végére. Úgyhogy már akkor edzésben leszek, de a felkészülés szerintem ugyanúgy, mint tavaly, és hogy idén, január elején fogom elkezdeni. Onnan már gyakorlatilag ez egy versenyfelkészülés, egy diéta, itt már nincs az, hogy most akkor itt nagy tömegnövelési időszak, vagy bármi, ilyenekre gyakorlatilag idő sincs, úgyhogy az már egy versenyre való felkészülés lesz újra. Szevasztok! Mit csinálsz te itt, Dani? Száradok. Azt mondták, hogy ide állok a szélbe, akkor szárazabb, szálkásabb lesz a fizikum. És hány percig kell ezt a folyamatot csinálni? De napi 50 perc, 1 óra. 3 hét, tudti jól leszem. Utolsó 3 hétben. Ez a titkos pre-guest posing drink. Ezt megiszod, olyat vendégpózolsz, mint még soha. A mixer fiú. Úgy jó. Hihetetlenül finom, vérnarancsos ízű, jobb, mint a régi verzió, mert ez már 2.0. Bemelegítéshez mindenképpen válasszunk olyan cipőt, ami passzol a póznadrágunkhoz. Főleg, ha ott hagytuk a papucsot. Dominak szerveztünk egy kis együttpózolást Tóth Danival. Men's Physique. Ezért most ő is jól bepumpálja izmait. De én nem ittam workoutot. Szóval Kérhetünk Danitól. ennyi a hátrányom. Pár évtized. Na, ilyet még nem láttatok. Menjünk. Menjünk. Na, ki van itt? Megnézem a majdnem. Péter, fekete színű, fekete nadrág. Divatos srácok. Bye. Post.
Mindenki azt akarja. Ezt közelről mondd el, hogy hallja mindenki. Off-szezonban vagyok, ma egy hete már. Peti meg egy csúcsformában. Szerintem nem neki kéne magyarázkodnia, hanem nekem kéne elkezdeni magyarázkodni. A szín az első, ami szembetűnő. Peti adott előnyt. A másik pedig a megközelítőleg 20 kg izomtömegkülönbség. Dani? Én ezt cáfolnám, szerintem nincs annyi. és hát a fények mindenképp a Petinek kedveznek. Tehát... Na most Peti válaszol egy pószt. Viszont a Dani jó képű. És innentől kezdve... Na jó, az igaz. Erre nem tehetek, így született. Akkor egy hátpószt kérünk. Már is? Másikből vagy? Mindkettő. Mehet a biceps? Az nem itt volt, mert vissza ez a másik csapatból. Na jó, na jó. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, Peti! Már is színpadon Tóth Dániel, IFBB Pro. Egy nagy tapsot hadd kérek Daninak.
Sziasztok! Itt vagyunk Szegeden. Tegnapi nap egy nagyon, nagyon jó versenyen voltunk, ahol részt vettünk, ugye a Best Buddy volt, mint az egyik fő támogató, szponzor a versenynek. Ez a Sun City volt, ami tipikusan egyébként csaj, hát úgy hölgymodelleknek volt meghirdetve a verseny, meg előtte volt egy fekvenyomó bajnokság, amin mi nem vettünk részt. Ugye mi már csak a lányokat értünk, hogy jöttünk megnézni. Nagyon komoly verseny volt szerintem, nagyon jól felkészült versenyzőkkel, van akinek szinte meglepetés eredményekkel, de hát ezt mindenki maga tudja. Viszont még jól éreztük magunkat, úgyhogy ez egy jó nap volt. Tavasszal és ősszel is indultál, ha jól tudom, a tavaszi volt a sikeresebb szezonod. Ezt néhány mondatban mutasd be nekünk. Hát ugye mi sportunkban senki nem elégedett soha semmilyen szezonnal, semmilyen versennyel, eredménnyel, de alapvetően mégis azt mondom, hogy fontos az, hogy amikor valamit, egy szezont lezárunk, vagy egy évet lezárunk, akkor azért tudni kell azt, hogy voltak nagyon jó megmozdulások ebben, lehet mindig jobb, de voltak jók. Például ugye nekem ami fontos volt, amivel kezdtem, ez a Magyar Kupa abszolút bajnok men's fizikben, ami egy nagyon jó löketet adott. Majd ugye mentünk az Európa bajnokságra, ahol sikerült a második helyet megszereznem, a mínusz 178 cm-es men's fizikben, én ugye ebben versenyzem. Aztán ugye a tavalyi évhez képest, ahol 16 versenyen indultam éves szinten, ahhoz képest, hogy egy kicsit behúztuk a féket, úgyhogy nem volt az, hogy szétversenyzem magam, mint ahogy ezt szoktam tenni. Egyébként nagyon élvezem és imádok a színpadon lenni, úgyhogy nekem nem volt megterelő 16, de most mégis más lett a koncepció. De ennek folyamányaként az őszi szezonban a világbajnokságra, valamint ugye a magyar bajnokságra készültem. Hát a világbajnokság az egy kicsit vegyes érzelmeim vannak, úgymond ezzel az egésszel kapcsolatban. A top 6-ban, vagy hát a 6. helyet sikerült megszereznem, ami ilyen eleve nehéz volt, mert 2 napos verseny. Én nem nagyon voltam még úgy 2 napos versenyen, hogy egy elődöntő, döntő. Melyikre készül, hogyan készül, azért azt tudni kell, hogy itt jó magam, ténylegesen, ugye mindenki naturál mindig, de ugye itt mindenki egyenlő, de vannak egyenlőbbek, szóval mindenki naturál, de vannak naturálabbak. Ebből a szempontból hát szerintem nehéz azt, hogy mind a 2 nap jó formában legyél. Lehetett volna sokkal jobb. A 6. helyen elégedett vagyok, úgyhogy jó, és én szeretek versenyezni, és hogyha mondhatom, hogy jövőre mi a terv, akkor ugyanez az összeállítás, ugyanez a kombináció, hogy ismét Magyar Kupa, gyakorlatilag csak ott ténylegesen valósan dopingszűrt versenyek, Magyar Kupa, ugye Európa-bajnokság, világbajnokság, ami most hazánkban lesz, a legfontosabb, mindenképpen azt mondom, hogy itt bizonyítani kell, és kötelező mindenkinek, aki ilyen típusú naturál felkészülésben van, mennie, jönnie, nem kell messzire mennünk, valamint ugye a magyar bajnokság, úgyhogy ezek a nagy tervek. Egy kérdés még így a végére, említetted, hogy jövőre hazánk rendezi meg a világbajnokságot, és azt is mondtad, hogy végül is elégedett voltál az idei 6. helyezéssel, de mégsem. Igen. Akkor így ezt összegezve, mi az elvárásod? Igen. Én azt mondom, és ez egy fontos, nekem mindig ez volt a cselekvésem alapja, hogy én nem akartam hirtelen sikert. Én nem akartam, amikor mondták, hogy elégedett vagyok az EB második helyen, hogy nem lett volna jobb az első, mindig azt mondom, hogy nem. Sokkal jobb azt mondom, hogy úgy szinteket lépegetni, hogy az ember fel tud érkezni ahhoz a szinthez. Nagyon sok versenyzőn látom, hogy hirtelen kap egy jó eredményt, nagyon jó lesz, és utána eltűnik. Azért, mert nem volt ott, hogy meg tudja őrizni azt a sikert. És ebből a szempontból nekem egyébként a világbajnokságon a top 3 lett volna a cél, ami nem sikerült, de jövőre mindenképpen itt hazánkban ugye ez lesz a cél, a top 3. Azon belül szinte bármi jó. Persze mi mindig győzni akarunk, mindenki győzni akar, de azt mondom, hogy ha azt nézem a szinteket egészségesen, hogy lehet lépni, és szabad, akkor a top 3. Bármi jó, top 3. Köszönöm szépen. Sziasztok! Szerintem nagyon jól sikerült a rendezvény. Nagyon örülök, hogy a Best Buddy stáb összes tagja ott volt, ott lehetett. Remek volt a közönség, nagyon jó volt a fölhozatal a mezőnyből. Külön örültem Tóth Daninak, ugye, aki a Best Buddy Nutritionnek a legnagyobb alakja, legnagyobb tagja,
egy profi bemutatóval színesítette az egész napot, na meg ugye Molnár Petiről nem is beszélve. Azt hiszem, hogy elégedett lehetek, és egy tradíció indul el, úgyhogy jövőre talán ugyanígy, ugyanitt, még nagyobba nőjük ki magunkat, ez lenne a végcél.